A rendelőt úgy lehet megközelíteni, hogy itt az Ág utcánál kell leszállni, és mutatom, hogy lehet hozzánk eljutni. Itt be fogjuk írni a kódot, amit egyébként elküldünk e-mailben, amire nyílik is az ajtó. Egy hosszú lépcsőzés lesz. Itt egyébként nem kell majd megállni, az első emeleti rendelőket ott lehet megtalálni. Rengeteg virággal ellátott terasz jelzi. Az ajtón a kód beírásával lehet bejutni 50 és egész között. Tehát ez automatikusan ilyenkor nyitva tart, de ez előtt, illetve ezután be fog zárodni, és nem lehet bejutni. Az ajtón bejutva balra a recepcióhoz érkezünk, illetve a váróhelyiséghez. A rendelőben 6 szoba található, itt az első emeleten. Mindegyik szoba máshogyan néz ki, és más valaki rendel benne. Bemutatunk egy szobát is. A felső rendelő pedig egy emelettel feljebb található, ugyancsak rengeteg virág van elhelyezve a teraszon, ahol lehet könnyen felismerni. A fenti rendelőben is 6 szoba található, ugyancsak mindegyik különböző stílusú, mindegyikben más dolgozik. Bármilyen kérdés esetén hozzánk lehet bizalommal fordulni, úgyhogy várunk mindenkit szeretettel a rendelőnkben.